Meglehetősen mozgalmas napokat tudhat maga mögött Bozsik József, a Nyíregyháza Spartacus újdonsült vezetőedzője. A szakember az elmúlt héten vette át a csapatot Lucsánszky Tamástól, majd a héten az is kiderült, hogy a következő szezonban is ő lesz a szakmai munka első számú felelőse, akinek Lengyel Roland, Tuska János és Darabos Balázs segíti majd a munkáját. A fiatal tréner elmondta, hogy váratlanul érte a felkérés, amelyre nem lehetett nemet mondani. Igazából derült ebből villámcsapásként ért a dolog, ugye a keddi napon zajlottak az események. Nagyon gyorsan kellett dönteni, nyilván át kellett gondolnom a dolgokat, össze kellett raknom fejbe, hogy mik azok a tényezők, amik mondjuk a következő szezonra az én szempontomban, a stábom szempontjából érdekes lehet, illetve hát, hogy egyáltalán a stábot hogyan állítsam össze. Erre kaptam egy határidőt a keddi napon, és gyakorlatilag kedden délután 3-kor csaptunk egymás kezébe. A mostani szezonból még 3 forduló van hátra, és a Spari a 3. helynél már nem végezhet előrébb. Ezen a helyen jelenleg a Békés Csaba áll, így a nyíregyháziaknak vasárnap nyerniük kell ahhoz, hogy megelőzzék riválisukat. A két csapatnak ez lesz a 30. összecsapása. Eddig 10-szer az NB1-ben, 19-szer pedig a másodosztályban találkozott a két gárda. Nekünk úgy kell párra lépnünk, hogy nincs vesztenivalónk, hiszen a Békés Csaba 2 ponttal előttünk van a tabellán, ezen a mérkőzésen csak ők bukhatnak. Egy stabil játékkal készülünk, nyilván megvannak azok a stílusok, amik minket jellemeznek, erre fogunk építeni, nyilván az erősségeinket szeretnénk kihangsúlyozni a mérkőzésen, és az ő gyengeségeiket kihasználni. Úgy szeretnénk felépíteni a mérkőzést, hogy a mi esélyeink maximalizálódjanak, az övéik pedig csökkenjenek. A másik megyebeli csapat a tabella második helyén álló Kisvárda, a Grosics Akadémia csapatát fogadja, és amennyiben legalább 1 pontot szerez, Kondás Elemér együttese feljut az NB1-be. A forduló további párosítása a következő: Vác Budaörs, Szolnok Budafok, Győr Sopron, Siófok Kazincbarcika, Csákvár Soroksár, Ceglét Dorog, Mosonmagyaróvár Gyirmót és Zalaegerszeg MTK Budapest.